utolsó csapatkép. Tehát Popák Andrea, Neu, Félvári Gabriella, Mini. A Gabi nem megy oda? Biztos valami taktika van. Mindjárt lejönnek a pályára, és az a Gabi még sem van. Hova megy? Nem ott van a start. Utolsó előtti csapatnál járunk, Popák Andrea Neuval. A kurva. Gyere, váltás mindjárt. Hoppá! Már hiába való lesz a váltás, mert szegényt kizárta a bíró, de becsületből természetesen le kell futni ezt a pályát neki is. Ha bújik, ha ugrik, akkor is. Köszönjük.